Hidasi Gyula vagyok, a 10-es választókörzet jelöltje itt a József Attila lakótelepen. Az elmúlt 5 évben elkészült a Valéria tér felújítása, megújult a terület, több zöld terület alakult ki. A másik ilyen nagy beruházásunk volt az Ifjú Munkás utca aszfalt felújítása, az első ütem elkészült. A következő 5 évben szeretném, hogyha különböző játszóterek felújuljanak, valamint fitness parknak a kialakítását tervezzük. Szeretném, hogyha tovább folytatódna a társasházi felújításoknak a anyagi támogatása, valamint a metró felszíneknek a felújítása, az is nagyon fontos. A DK, MSZP, Párbeszéd, Jobbik, valamint az előző ciklusban momentumos képviselők felkérték dr. Gégesi Ferencet polgármesterjelöltnek, és szeretném, ha önök is támogatnák június 9-én a szavazáson.